Karácsony napja van, és karácsony az a szeretet ünnepe, és a szeretet az még régen is az volt. Én még a kommunizmusban nőttem föl, ebből is látszik, mennyi idős vagyok, és akkor is a szeretet ünnepe volt, mindenki igyekszik szeretni egymást. Tegnap szenteste volt, és még volt kenyérbolt délelőtt, mondták, mert nem sikerült kenyeret venni, azért ezelőtt nap elvették az összes kenyeret, itt van egy kis kenyeresbolt. Korán reggel 8:30-kor föl elindultam, hogy a kenyérboltba menjek, ezt csak vízbe mondtam, hogy korán reggel, de ilyenkor szünetben egy kicsit jobban alszik az ember, és volt kenyér, és olyan érdekes volt, mindenki mosolygott, kedves volt, szerették egymást, mindenki boldog karácsonyt kívánt, ez igazából a szeretet ünnepe, és a szeretetnek az egyik legfontosabb jel az ajándékoztás. Mindenki megkapta már az ajándékokat, gondolom, anyukák, apukák, nagymamák, gyerekek nagyon-nagyon sok ajándékot kaptak, mi gyerekeink is, meg mindenki, hát nem sok az ajándék, hanem jó ajándékokat kaptak, amit szeretnek. Úgyhogy mindenki már ajándékkal tele van, és örömmel jöttetek az Isten tiszteletre. Alig várjátok, hogy az ajándékkal játszatok, gyerekek, legalábbis a miénk, hogy menjenek tovább játszani. De az ajándékozásról csak annyit szeretnék mondani, hogy a karácsony is ajándékozásról szól, de egy sokkal nagyobb ajándékról. Isten ajándékáról, Jézus Krisztusról. A karácsonynak a legnagyobb értéke, a legnagyobb ajándék az maga Jézus Krisztus, aki emberré lett, vagy már hallottunk is róla, és Isten elküldte egyszülött fiát, hogy nekünk életünk legyen. Erről az ajándékról szeretnék ma beszélni. Karácsonykor nagyon nehéz igét hirdetni, megmondom őszintén, mert mindenki, aki már itt van, valószínűleg rengeteg igéhirdetést hallott, és már kívülről tudjuk ezeket az igéket. Úgyhogy megpróbálok azért olyat, ami ha ismert is, de ami a szívemhez szólt. Úgyhogy most azt szeretném elmondani, amit számomra nagyon fontos volt, és átadni megpróbálom, amit Isten szívemre helyezett. A bevezető igének szeretném, hogyha kinyitnánk a Bibliát, vagy laptopot, vagy bármi, iPad-et, vagy bármink van, Lukács 2, 1-től 7-ig, Lukács 2, 1-től 7-ig, Lukács evangéliuma 2, második rész 1-től 7-ig. Fönnállva hallgassuk meg az igét. Történt pedig azokban a napokban, hogy Augustus császár rendeletet adott ki, írják össze az egész földet. Ez az első összeírás akkor történt, amikor Szíriában Quirinius volt a helytartó. Elment tehát mindenki a maga városába, hogy összeírják. Felment József is a Galilea Názáretből Júdeába, Dávid városába, mert Betlehemnek neveznek, mert Dávid házából és nemzetségéből származott, hogy összeírják jegyesével, Máriával együtt, aki áldott állapotban volt. És történt, amikor ott voltak, eljött a születésének az ideje, és megszülte egyszülött fiát. Bepójált és a jászolba fektette, mivel a szálláson nem volt számukra hely. Imádkozzunk. Köszönöm neked, Uram, ezt a történetet, hogy a te gondviselő kegyelmed által pontosan Betlehembe kellett elmenni neked és a szüleidnek, Jézus. És köszönöm neked, hogy ott születtél meg, ahol a profécia ezt megmondta. Köszönöm neked, Uram, hogy nem egy királyi palotában születtél, ezzel is megmutatva számunkra, hogy te nem csak a nagy emberekért jöttél, hanem bárkit szeretettel fogadsz, aki érted. Hozzád jön. Kérlek, Jézus, most jövünk hozzád tiszta szívvel és örömmel mindannyian. Annyira ismerjük már ezt az igét. Segíts, Uram, hogy ha nem is új, de újdonság erejével hasonl minden szó, amit olvasunk a te igédből, és annak, hogy át tudjam adni, amit nekem adtál, kérlek, hogy bátorítás és öröm legyen, és békesség minden ember számára. Jézus nevében. Amen. Tessék helyet foglalni. Jézus születése előtt több száz évvel volt egy profécia, ami arról szólt, hogy a messiásnak, várták nagyon a messiást, azt már beszéltük, a messiásnak Betlehembe kell megszületnie. Igen ám, de Mária és József Názáretben laktak. És amikor Mária áldott állapotban lett, akkor az a kérdés, hogy jutnak el Betlehembe. Miért kell nekik elmenni Betlehembe? Ez egy másik tartományban volt, északról délre hosszú utat kellett megtenniük. És hogyan jutottak el Betlehembe? Úgy, hogy Isten szuverén akarata szerint úgy döntött, hogy népszámlálás lesz a földön, és arra indította a császárnak a szívét, mert Isten mindent kormányoz és irányít, hogy népszámlálás legyen, és népszámláláskor pontosan Józsefnek Betlehembe kellett menni, mert az volt Dávid város, és József Dávid királynak az nem tudom hányszor mondjam, unokája volt, sok unokája volt. És ezért oda kellett menni mindenkinek, ahol a leszármazottai voltak, és elindultak Betlehembe, mert Isten így döntött. Ezt hívja a teológia gondviselésnek, ezzel szeretném kezdeni.
Isten gondviselő kegyelme. Isten gondviselése azt jelenti, hogy Isten hatalmas erővel és határozottan irányítja az egész világot. Nincsenek véletlenek. Azt hiszük, hogy jaj, véletlenül történt velem ez a jó vagy a rossz. Ha Isten megengedte a rosszat, valamiért megengedte, ha meg megengedte a jót, akkor azért, mert ő ezt így akarta. És Isten felhasználja még az egész világnak, még a nem hívőknek is a gondolkodását és cselekedetét és döntését ahhoz, hogy a saját akarata legyen meg. Ez a Bibliának az Isten azt úgy mondják, hogy mindenható Isten, szuverén Úr, azt tesz, amit akar. És a gondviselés az számunkra öröm és békesség, mert ha Isten gondviselő Isten, és tényleg megtesz mindent, hogy amit ő akar, és az fog történni, amit megenged, vagy amit akar, nincsenek véletlenek, a számunkra is jó, ha szeretjük őt. Az első kérdésem az hozzátok, szereted-e az Urat? Nem kell nekem válaszolni, Istennek kell mindig válaszolni. Szereted-e szívből, szereted-e Istent? Nem az a kérdés, hogy hiszed-e, hogy van Isten, sokan hiszik. Nem is az a nagy kérdés, hogy jársz egy gyülekezetbe, persze nagyon jó, hogy jár valaki. Szereted-e Istent, vagy nem? Ugye mit kérdezett Jézus Péter apostoltól, amikor feltámadt Jézus, és Péterrel találkozott, aki ugye megtagadta őt 3-szor, nem azt kérdezte, hogy Péter, borzasztó vagy, soha többet nem fogok neked megbocsátani. Nem ezt mondta. Nem is azt kérdezte, hogy Péter, te vallásosnak érzed magadat? Baptista vagy? Nem is volt akkor még baptista. Egy szót kérdezett. Mi volt az a kérdés? Szeretsz-e engem? Péter 3-szor kellett válaszolni, 3-szor tagadta meg, 3-szor kellett válaszolni, és 3-szor megértette, hogy Jézus komolyan kérdez, nem csak gyorsan mi is rámondjuk, hogy persze szeretlek Istenem, szeretlek, én is. De hogyha 3-szor megkérdezi Jézus, 3-szor azt kérdezi, hogy gondolkodj el, biztos, hogy szeretsz engem. És Péter gondolkozott, Uram, te mindent tudsz, te tudod, hogy szeretlek engem. Vagy téged, bocsánat. És azért mondom ezt, mert Isten gondviselő Isten a Betlehembe vitte Máriát és Józsefet, és az mi életünket is hordozza, vezeti, támogatja, erősíti, és a mi életünknek is ő az Ura. És ha szeretjük őt, Róma 8:28-ban, bocsánat, így van írva, azt pedig tudjuk, hogy akik Istent szeretik, azoknak minden javukra szolgál, akiket örök elhatározás szerint elhívott. És a minden az a görögben mindent jelent. Ha szeretjük Istent, akkor az egész életünkben minden a javunkra szolgál, mert tudjuk, hogy Isten gondviselő keze vezet minket, még a nehézségeket is, ha megengedi valamit, célja van valamit, lehet, hogy most nem értünk meg, de majd legkésőbb a mennyben meg fogjuk kérdezni. Nekem is lesz kérdésem is egy dologgal kapcsolatban, hogy miért Isten, miért így, miért úgy. Addig nem tudom meg, és Isten pedig, Jézus oda néz a szemedbe, és azt mondja, ki, gyermekem, lányom, fiam, ezért tettem, és meg fogja magyarázni, hogyha kérdezzük. Persze nem mindenki fogja kérdezni, de én olyan típus vagyok, hogy kérdezek. Akik Istent szeretik, azoknak minden javukra szolgál. Mária és József szerették Istent. Nem is tudták még pontosan, hogy kicsoda az a kis Jézus a pocakjában Máriának, vagy a méhébe, bocsánat. De szerették Istent, és nagyon nehéz útjuk volt. És javukra szolgált, tudjuk, mert Jézus megszületett. Amikor odaértek Betlehembe, azt olvastuk, erről is volt már szó, nem volt hely a szállodába számukra. Bekopogtak mindenhova, nincs hely. Tegnap néztünk a gyerekekkel egy ilyen kis rajzfilmet Jézus születéséről tegnap este. Superbook egyébként, hogy érdekel valakit, angolul van meg, és tök jó dolgok vannak benne. És ott az volt, hogy átmentek a 20. századból gyerekek, átmentek a múltba, és nézték, hogy nincs a szállodában, és akkor kopogtak, hogy hát miért nem engedjétek be? Hát ő a megváltó, Jézus Krisztus, ő a világ megváltója. Micsoda, hagyjatok békét, senki nem értette semmit. Igazából fogalmuk sem volt senkinek, hogy ki születik meg, nagy részt, talán kívül egy-két ember, és nem volt számukra hely, és Jézus Krisztus, az Isten fia, a Fiú Isten, aki emberré lett, egy istállóban, jászolban született, meg is jászolba fektetett. Tudjuk, hogy jászol az állatetető. És gondolkozom, hogy miért engedte ezt Isten? Miért? Miért nem egy palotában? Miért nem Heródesnek a palotájában, mint egy hatalmas úr, egy hadvezér, vagy egy király, vagy egy bölcs, vagy valaki? Miért egy jászolva? Úgy, hogy még egy szállodában se volt nekik hely, háznál sem. Nem tudom. De hogyha gondolkozni szeretnék, én azt mondom azért, hogy Isten megmutassa azt, hogy ő nem azért jött, hogy világi hatalomra törjön, hanem egész más célja volt. Félre is értették az emberek, mert azt várták, hogy Jézus majd megszabadítja őket a római hadsereg, vagy a római elnyomástól, úgy, mint mi is a Szovjetuniótól, hogy megszabadultuk 1989-ben elvileg.
Mi is azt alig vártuk, hogy elmennek az oroszok, bocsánat, hogy én dolgokat mondok, de az a lényeg, hogy várták, hogy elmenjenek a rómaiak tőlük, és Jézus nem ezt tette. Egész más célja volt. Most a következőkben arról szeretnék kicsit beszélni, hogy miért született Jézus. Biztos, hogy tudjuk, de talán egy kicsit megfogalmazzuk, megemlékezünk róla. Ki ismeri Marx Károlynak a nevét? Ezzel szeretném, messziről kezdem. Marx Károly. Aki ismeri, az már tudja, hogy miről van szó. Marx Károly egy olyan ember volt, aki kommunizmust akart létrehozni a világon. Volt és olyan tantárgy édesanyámnak, egy marxizmus, leninizmus, hogyha valakit érdekel. És Marx azt mondta, hogy a vallás a nép ópiuma, ami azt jelenti, hogy a vallás, a hit, az egy rossz dolog, az egy hazugság, az egy ópium, annak semmi értelme nincsen, egy kellemes hazugság, és ki akart írtani a vallást a világból. Olyan világot szeretett volna létrehozni, hogy nincs vallás, nincs Isten, de az emberek egyenlőek, és mindenki jót akar a másiknak. Én voltam egy kisdobos. Tudjuk, hogy mi az valakik. És emlékszem, a kisdobos 6 pontjából 2 elmondok, figyeljetek. A kisdobos tiszteli a szüleit. A kisdobos nem hazudik. Mire hasonlít ez? Hát a 10 parancsolatra. De nem mondták ki a 10 parancsolat, mert Isten, én mikor felnőttem, fogalmam se volt Istenről, nem is hallottam Istenről, tehát én abszolút ateista voltam. Maximum káromkodásban arra, mert nem figyeltem oda. És kisdobos 6 pontja, úttörök 12 pontja hasonlított a 10 parancsolatra. Létre akart hozni egy világot Marx és a kommunizmus, ahol mindenki egyenlő és mindenki jót akar. És mi történt? Szovjetunió, Kína, Észak-Korea. Az ő gondolkodások, kommunizmusok alapján létrejöttek nagyon durva, brutál diktatúrák, amik ma is még tarolnak néhány helyen. Észak-Korea a legrosszabb. Marx nem vette figyelembe, jót akart emberileg, de nem vette figyelembe, hogy az emberiség Isten nélkül, vagy vallás nélkül, Isten nélkül nem képes arra, hogy jó legyen. A Biblia szerint mi, az emberiség nem jó, hanem alapvetően sok rossz van bennünk. Persze vannak jó dolgok is, de minden ember vétkezett. Azt mondja a Biblia, mindnyájan vétkeztünk, és hiába vagyunk Isten dicsőségének. És ha megkérdezném, nyújtsa fel a kezét az, aki soha nem vétkezett, hány kezet látok? Egyet se. Ha felnyújtja, akkor hazudik, az már vétkezés, tehát igazából nincsen ember. Mindenki vétkezett. És ezt tudjuk. De Marx ezt nem vette figyelembe. Azt hitte, hogy majd tanulással, meg különböző dolgokkal sikerül az embereket megváltoztatni, és majd jobbak lesznek. Az Állatfarm című Orwell regény, nem tudom ki ismeri, vannak olyanok, és emlékszünk rá, hogy a disznók lettek a vezetők. Ugye jól emlékszem a disznók? És azt mondták, hogy a disznók minden ember egyenlő, de a disznók egyenlőbbek. Jól mondom? Jól emlékszem. Minden ember egyenlő, de a disznók egyenlőbbek. Minden ember egyenlő, de a vezetők egy kicsit egyenlőbbek, mint a többiek. És egy ilyen világot hozott létre ez a kommunizmus, mert nem vették figyelembe azt, hogy az emberiségnek nem egy jobb világnézetre van szüksége, hanem az emberiségnek arra van szüksége, hogy valaki megszabadítsa őket a bűneikből. És ezért született meg megváltóként Jézus Krisztus kb. 2000 éve. És azt mondhatjuk, hogy Jézus Krisztusnak a születése óta Jézus ezerszer jobban fölforgatta Jézus Krisztus a világot, mint Marx vagy bármilyen más filozófus. Ma is több ezerben, millióan hisznek benne, követik őt, és 2000 éve született Jézus, és még ma is vannak olyan emberek, akik ma döntenek mellett, hogy én őt fogom követni. Megszületett Jézus Krisztus és a Bibliát. Miért történik ez? Miért született Jézus? Mi volt a célja? Miért? Miért kellett eljönnie? Jézusnak az egyik neve az egyik evangéliumban az, hogy Immanuel, ami azt jelenti, hogy velünk az Isten. Jézus azért jött el, hogy velünk legyen az Isten, viszont ennek van egy nagyon nagy akadálya, ez az, amiről beszéltem, hogy mindnyájan vétkeztünk. Isten szent és tökéletes Isten. Tiszta, mint a víz, annál is tisztább, bocsánat. És Isten a bűnnel nem tud közösséget vállalni. Mivel mindnyájan vétkeztünk, akadályba ütközik az Istennel a kapcsolatunk. Isten szeretne velünk kapcsolatba lépni, de valamit a bűnnel kezdeni kell, és lejött a földre, hogy Immanuel, hogy velünk legyen az Isten, és azt szeretne, hogy mi is vele legyünk, hogy mi is ővele találkozzunk, és ez a karácsony is arról szól, hogy Jézussal találkozzunk, és Jézussal együtt vagyunk, mert ő szeretne velünk lenni. Isten nem azért teremtette Isten az embert, mert egyedül volt, ezt már gondolom beszéltük. Az Isten a Biblia szerint szent háromság, nem értjük, de hisszük, Atya, Fiú, Szentlélek, akik boldogan együtt éltek örökké valóságban, és jó kapcsolatban voltak egymással. Isten nem volt egyedül, nem unatkozott, mindene meg volt.
Nem azért teremtette az embert, mert unatkozott, és akkor szeretett volna valakivel együtt játszani, vagy valami. Isten azért teremtette az embert, mert szeretet volt benne, és ezt a szeretetet át akart adni valakinek. Az embernek a szeretetét. Ezért Istennek a legnagyobb vágya ma is a világon, hogy veled együtt legyen. Ezért Immanuel, veled van az Isten. És ebbe beleszólt a bűn. Egy történetet szeretnék elmondani. Volt egyszer egy ember, aki az udvarán hangyaboly keletkezett, és az ember szerette a hangyákat. Nem mindenki szerette a hangyákat, ő szerette a hangyákat. Mentek kis hangyák, előtte permetezte le a füvet. A hangyák szedték le a füvet, és ették meg a permetőt, és sorba haltak meg. És az ember azt mondta, hogy próbálta megmagyarázni nekik, hogy ne erre menjenek, ne arra, de mind meghalt, nem tudta nekik megmagyarázni. És azt mondja, hogy bárcsak hangyává tudnék változni, hogy hangyáknak hangya nyelven el tudja mondani, hogy mit kell tenniük. És ő ezt nem tudta megtenni. De hasonlóképpen Isten, amikor látta az emberiségnek a bűneit, még a Jézus születése előtt, és látta, hogy mennyi minden rosszat tett az emberiség, ő nem csak bárcsak, hanem emberré változott számunkra, emberré lett, ahogy már szó volt róla, hogy emberi nyelven embereknek nem szűnt meg Isten lenni, megmaradt Istennek, és emberi formát vett föl, és emberi formában elmondta nekünk, hogy mit kell tenni, és hogy hogyan kellene élni. Viszont Jézus sokkal többet tett, mint ez. Nem csak elmondta, és erről talán még nem volt ma szó, nem csak elmondta, hogy mit kell tenni, mert az emberek még akkor se figyeltek rá, hanem meghalt helyettünk a kereszten, és megváltotta az emberiségnek az életét. Ez az áldozat, értünk, hogy átvállalta a bűn büntetését, hogy helyreállítsa a kapcsolatot Isten és az ember között. Valaki azt mondta, egy teológus, hogy nem nagyon szeretünk erre gondolni karácsonykor, de nincsen jászó kereszt nélkül. Ha csak a jászóról beszélünk, akkor egy kedves emberről beszélünk, aki megszületett Jézus, és elmondja nekünk, hogyan kell élni, és ez nagyon jó dolog. De Jézus azért született meg, hogy megváltsa az emberiséget, és hogy meghalljon a kereszten. Nagyon érdekes, hogy az első gyülekezet sokkal többet beszélt Jézusnak a kereszt haláláról, mint a születéséről. Nem sok minden van a Bibliában születésről, van azért, de sokkal több van a kereszt haláláról az első gyülekezetekben. De ezt tartották fontosnak. Mert amikor Jézus a kereszten meghalt a bűneinkért, akkor mindenki, aki hisz, és hozzájön, hozzámenekül, meg vannak bocsátva a bűnei is, és ez a kapcsolat, ami megszakadt a bűnei miatt, Isten és az ember összekapcsolódik. És akkor kimondhatjuk, én 1993-ban tudom, jó régen már valaki meg se született akkor, mondtam ki Istennek, hogy Istenem, szeretlek téged, odaadom az életemet, és akkor kimondhatom azt, hogy Immanuel, szó szerint, velem van az Isten. Addig is itt volt, velem próbálkozott, csak nem voltunk jó kapcsolatban. Istennek az a célja, és Jézus azért született meg, hogy helyreállítsa az emberiség és az Istennek a kapcsolatát. Ez volt a fő célja. Nem azért jött csak, hogy utat mutasson, mint Buddha, vagy Gandhi, vagy Mohamed. Ők is nagyon szépen utat mutattak, hogy kell élni. Sokkal többet akart. Ő utat nyitott a mennybe. Sőt, azt mondja a Biblia, hogy ő maga lett az út. Jézus Krisztus mondta, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki nem mehet az Atyához, csak én általam. Én vagyok, nem én, Jézus. Én vagyok az út, az igazság és az élet. Nagyon nehéz ezzel vitatkozni, vagy hisszük, vagy nem. De azt nem mondhatjuk, hogy sok út van a mennyben, egy út van a mennyben Jézus Krisztus által. És ezt az utat ő kinyitotta, és mindenki számára lefektette. Az a kérdés, hogy készek vagyunk ezen az úton elindulni, készek vagyunk, hogy most karácsonykor átadni neki az életünket, és bocsánatot kéne a bűneinkért, kész vagyunk arra, hogy helyreálljon a kapcsolat Isten és közöttem. Nos, ez volt az első rész. Most egy második résszel szeretnék kétfajta csoportról beszélni, akik Jézussal találkoztak legelőször. Az egyik a pásztorok, a másik pedig a bölcsök, amiről már szó volt, de csak egy pár szót mondok. Szeretném felolvasni ezt az két igét is, jó? Most nem kell felállni, most csak így olvasok. Pásztorok tanyáztak azon a vidéken a szabad ég alatt, és örködtek éjszaka nyájuk mellett. És az Úr angyala megjelent nekik, körülragyogta őket az Úr dicsőség, és nagy félelem vett elő rajtuk. Az angyal pedig ezt mondta nekik. Ne féljetek, mert íme nagy örömet hirdetek nektek, amely az egész nép öröme lesz. Üdvözítő született ma nektek, aki az Úr Jézus Krisztus Dávid városában. A jel pedig az lesz számotokra. Találtak egy kis gyermeket, aki bepójálva fekszik a jelszólban. És hirtelen mennyei seregek sokasága jelent meg az angyallal, akik dicsérték az Istent, és ezt mondták. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat.
Aztán a pásztorok mondták, nézzük meg ezt a gyermeket, most nem olvasom föl, megnézték és dicsérték Istent. Az a kérdés, hogy történelmi kutatások szerint Jézus korában a pásztorok, ahogy szó is volt, nem volt szóról, de valahol biztos hallottátok már, hogy lenézett emberek számkivetettek, társadalom legalján foglaltak helyet. Valaki azt mondta, mivel munkájuk miatt nem tudtak megfelelni a törvény tisztaság előírásainak, a mózesi törvényeknek, de törvénytelennek mondták őket. Lenézték a pásztorokat. Nem úgy, mint mi, hogy itt talán föl is nézünk rájuk. Lenézett utolsó emberek voltak, törvénytelen emberek, bűnös emberek. Különösen a farizeusok nézték le őket, akik tudjuk nagyon törvénytisztelők voltak, minden törvény, mózesi törvénybe akartak tartani. Bezzeg a pásztorok, azok törvénytelenek, istentelenek. Lenézettek voltak. És mégis Isten őket választotta arra, hogy ők voltak az elsők, akik látták Jézus Krisztusnak a születését, az Isten fiának a születését. Miért pont a pásztorok voltak az elsők? Azért, mert a pásztorok őszintén tudták magukról, hogy nem méltók arra, hogy Istennel találkozzanak. Tudták, hogy nem igazak, tudták, hogy bűnösek Isten előtt, tudták, hogy ők nem jók önmagával, tudták, hogy lenézettek, és Isten nem azokat választja sokszor, akiket mi választanánk. Lehet, hogy mi választanánk mondjuk valami nagy embereket, valami politikusokat, vagy először lássák Jézust, vagy lelkipásztorokat, vagy egyházvezetőket, hogy ők menjenek először Jézushoz. De Isten úgy döntött, hogy pásztorok. Ha szabadna, senki nem akarok megbántani, de hogyha talán ma szabadna mondani valamit, akkor valami olyasmi, mint hogyha ma a kukás emberek lennének az elsők. Mert őket én nem, de sokan lenézik a kukás embereket, akik kukáznak, és lehet, hogy ők lennének ma az elsők Istentől. Azért bemutassa Isten, hogy számára nem ugyanaz az érték, mint mi számunkra. Mert Isten nem azt nézi, hogy kinek milyen a munkája, kinek milyen a bőrszíne, ki mekkora pénzzel rendelkezik, vagy ki mennyire elfogadott a társadalomban, hanem Isten a szívünket vizsgálja meg. És Isten látta, hogy ezek a pásztorok lenézettek ugyan a társadalomban, de a szívük tiszta volt, és szerették Istent, és azért őket választotta. Nagyon érdekes, hogy nem csak kiválasztott őket, hanem angyalokat küldött, hogy természetfeletti módon őket oda vezesse kis Jézushoz. Elmondta nekik, hogy hol van a kis Jézus. Ez majd fontos lesz a későbbiekben. A pásztorok pedig azt írja a Biblia, visszatértek, dicsőítve és magasztalva Istent, mindazért, amit hallottak és láttak, úgy, ahogy a nő megüzente nekik. Isten célja az volt, hogy a pásztorokat, a lenézett népet az ő saját fiához vezesse, azért, hogy ők dicsőítsék őt. Dicsőítve távoztak. És amikor meglátták a pásztorok Jézust, elkezdték dicsőíteni Istent. És gondoljunk bele, azért egy kisbaba volt. Gondolkoztam, hogy én mit csináltam, lehet, hogy én nem lettem volna ilyen bölcs, de ki tudja, hogy Isten megszólít, biztos én is észreveszem. De azt nem volt könnyű, azt hit kellett hozzá, hogy kisbabádra elkezdjenek dicsőíteni. És ez a hit, ez meg volt a pásztorokban, mert tiszta volt a szívük. És az Isten a szíveknek a vizsgálója. Aztán jöttek a bölcsek. Azt nem olvasom föl, mert már felolvastuk, viszont arra beszélnék, hogy szeretnék egy hideg zuhanyként biztos láttunk ilyen festményeket, hogy 3 király jön és leborulnak a jászol előtt. Hát a mai igen, amit hogyha felolvastunk, az a probléma, hogy 3 dolog is stimmel, nem 3-an voltak, nem tudjuk hányan voltak, nem királyok, hanem bölcsek, és nem a jászolnál voltak, nagyon érdekes, hanem házba mentek be, hogyha figyeltük az igét. Olvassátok el nyugodtan. Bementek a házba. Mit jelent ez? Azt jelenti, hogy hát a nem 3, meg nem király, nem bölcs, az azt jelenti, hogy keleti bölcsek voltak, ez a lényeg. Napkeletről jöttek. Bölcsek voltak, lehet, hogy királyok is voltak, nem tudjuk hányan voltak, de az, hogy a házba mentek be, az azt jelenti, hogy ez nem a születéskor történt, hanem már utána jóval. Jóval utána, körülbelül 40 napig tartott, amíg Mária bemutatták Jézust a templomba, és a templomba ugye egy galambot adtak, ami azt jelenti, hogy a szegények adnak galambot a templomba. Ha gazdagok lettek volna, akkor már valamilyen nagyobb állatot vittek volna áldozatnak. Tehát valószínűleg 40 nap alatt a bölcsek nem érkeztek meg, mert aranyat is adtak nekik, akkor nem galambot adtak volna, hanem valami más. Valószínűleg, most csak gondolkodás, logika, valószínűleg több mint 40 nap telt el, és akkor jöttek a bölcsek. Ezt csak így mondom, hogy tisztában legyünk. És jöttek a bölcsek, és ugye, hogy szó is volt róla, és nagyon-nagyon hasonló gondolkodásom a Zsoltival, jöttek a bölcsek, és először Jeruzsálembe mentek. Hol születtek a megváltat? Persze Jeruzsálemben, a fővárosban, minden Budapesten van, tudjuk, minden Jeruzsálemben történik. Az volt az akkori Budapest. És akkor megkérdezte a királyt, Heródest, miniszterelnököt, hogy
Hol van a megváltó? Mert láttuk a csillagát. Teljesen be volt pánikolva, megváltó. Igen, az Izrael király, az új király, vagy valami ilyesmit mondtak neki. A király. Teljesen bepánikolt Heródes, mert ő akarta király lenni, nehogy már valaki király legyen. És megkérdezte a főpapokat és az írástudokat, hogy hol kell megszületni. Megnézték Betlehembe. És amit Zsolt is mondott, szeretném kihangsúlyozni teljesen, hogy megnézték, hogy Betlehembe van, de egy kicsit sem látjuk azt, hogy ők oda akarnának menni. Tudják, hogy Betlehembe született a megváltó, de a szívük nem volt tiszta, mint a pásztoroknak. Ez ilyen a vallásos ember. Olvassa a Bibliát, olvassa az igét, jár baptista gyülekezetbe, vagy katolikus, vagy református, vagy tök mindegy. Adakozik a szegényeknek, tizedet ad a gyülekezetnek, imádkozik otthon, minden reggel elolvassa az igét, de a szíve távol van Istentől. És amikor Jézus azt mondja, hogy itt vagyok, veled szeretnék találkozni, Immanuel, velünk van az Isten, akkor a vallásos ember azt mondja, hogy semmi közöm hozzá. Én vallásos vagyok. Nekem a legfontosabb dolog az, hogy én megtegyem, amit meg kell tenni. Engem Jézus nem érdekel. És így voltak ezek a írástudók is, meg a papok, főpapok és a főpap és a papok is. Semmi jelét nem mutatták arra, hogy imádni akarták volna Jézust. Viszont a bölcsek azt mondta nekik, hogy menjetek el, a bölcseknek viszont egészen más volt a szívük. A bölcsek oda mentek, méghozzá, hogy látták a csillagot, és ismét természet fölötti módon Isten irányítja a történetet. Gondvisel Isten. Van egy csillag, meglátják, ahogy jöttek, a csillag elkezd mozogni, és Isten mondja, hogy menjünk arra. Látták? Milyen jó lenne, hogy minket is így irányítani Isten, nem egy csillaggal, nem tudom valamivel így látnánk, és akkor mennénk Isten után. Sokszor így irányít, csak nem tudjuk, nem látjuk, nem érezzük. És akkor elmentek oda, és az a legmegdöbbentőbb, hogy a csillag előttük ment mindaddig, amíg odaérve meg nem állt a hely fölött, ahol a gyermek volt. Miért adta Isten a csillagot? Azért adta, mert Istennek az volt a célja, amit a pásztorok esetében is, hogy a bölcseket oda vezetse az ő egyszülött fiához, hogy el ne tévesszék az utat, hogy biztos megtalálják Jézust. Ilyen Istenünk van, a gondvisel Isten. Nagyon érdekes, amikor meglátták Jézust, mit csináltak? Megint itt vannak a bölcsek, látnak egy kisbabát, meg egy szegényebb házaspárt, leborulva imádták őt. Leborulva imádtak egy kisbabát. Hittek. Ők nekik is a szívük hívő volt. Hittek abban, hogy ez a kisbaba, ez több, mint egy kisbaba. Hittek Istenben, hittek Jézusban, hittek a megváltónak, a királynak a jelenlétében. Aztán kinyitották kincses ládájukat, és ajándékoztak nekik aranyat, tömjét és mirhát. Az aranyat tudjuk mi, direkt utána néztem, az arany egyébként, azt tudjuk micsoda, az nagyon drága pénz. Valószínűleg ebből tudtak Egyiptomba menni egyébként, de azt megint csak kitaláció a logika. A tömjén az egy olyan anyag, mint a szén, ezt elégették, és ezzel füstöltek, és kedves illat volt a szertartásukon. A mirha pedig egy olyan olaj, ami sok mindenre jó volt, általában gyógyításra használták, meg illatos is volt, de leginkább gyógyításra. És ma is van mirha állítólag, és meg lehet kenni vele a sebeket, és nem meggyógyítja, de kezeli a sebeket. Ez jó dolgokat vittek. Tehát az a tanulság, hogy amikor találkoztak Jézussal, akkor leborultak előtte, és adtak neki valamit. Áldozatot hoztak. És ez a tanulság számunkra is, hogyha szeretjük Istent, szeretjük Jézust, akkor mi is adunk neki valamit. Nem azért, mert kötelező, nem azért, mert ezt mondta a lelkipásztor, hanem azért, mert szeretjük őt, és a szeretet az ad. Karácsonykor adunk neki Jézusnak. Kérdés az, hogy te mit adtál ma Jézusnak, vagy tegnap. Adtál-e valamit Jézusnak? Mire vágyik Jézus legjobban? Mindjárt a végén erről beszélünk. Mi kellene? Nem pénz, nem gazdagság, mert neki sok van ilyen, de valamit ő is szeretne tőled. Az lesz a vége. A bölcsek és a bölcsek, akikről szó volt, gazdagok és pogányok voltak. Mi az, hogy pogány? Nem izraeli. És a Jézus korában még azt hitték, hogy csak az izraelik az üdvösség. A pogányoknak nem szól az üdvösség, Isten nem szereti a pogányokat, csak Izrael népét, csak a zsidó népet. Ők voltak az első pogányok, akik találkoztak Jézussal. A legelső pogányok találkoztak az Úr Jézus Krisztussal. Azóta millióan pogányok közül, és én is az vagyok, ami azt jelenti, hogy nem zsidóként születtem. Sokan úgy vagyunk, hogy nem zsidó származásúak vagyunk. Millióan találkoztak a pogányok Jézussal, mert Istennek a célja, a terve, hogy volt is szó róla, hogy a pogányok is találkozzanak az Úrral, és pogányok is üdvösséget nyerjenek. Ő az Isten, és ezt teszi,
és sokszor természetfeletti módon sok mindent megtesz azért, hogy találkozzunk Jézussal, és hogy el ne veszítsük az útirányt. Saját életemben is emlékszem, amikor még Jézus nélkül éltem, mondtam nektek, nagyon rossz életem volt, pogányként éltem, sok minden rosszat tettem. Emlékszem azokra a dolgokra, amit Isten tett, most nem mondom el mindet, még mozaikként aztán összeálltak, és végül rátaláltam Jézus Krisztusra, és hogy ő talált meg engem, Jézus. És átadtam az életemet, mert Istennek az a célja ma is, hogy a pogányok Jézushoz jussanak. Nos, mai prédikációnak 2 fontos üzenetét szeretném átadni ismét. Az első az, hogy karácsony az ajándékozás áldás ünnepe. Ajándékokat adunk egymásnak, és Isten is ajándékot adott nekünk, ez az ajándék Jézus Krisztus. János 3.16-ot mindenki tudja, mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen el, örök élete legyen. A kulcs szó az, hogy adta. Nem azért adta, mert kötelessége volt, vagy mert tartozott vele, hanem azért, mert szeret. Isten nagyon szereti az embert, és Isten nagyon szeret téged. Meg engem. Úgy szerette, hogy a legtöbbet adta. Annál nagyobbat nem lehet adni. Én a saját fiamat nem biztos, hogy odaadnám akárkiért is. Isten úgy szeretett téged, meg engem, egyszülött fiát adta. Aki hisz ő benne, el ne vesszen, örök élete legyen. Ez a karácsonynak az első csodája, és ezt tudjuk, de jó, hogyha ezt megtartjuk, hogy megfogjuk a fejünkbe. A másik tanulság az, hogy ebben a történetben, amit mondtam, 2 nép találkozott Jézussal. Az egyik voltak a lenézett izraeli pásztorok, akik a nép alja voltak, a lenézett emberek, a másik pedig gazdag, bölcs, keleti bölcsek, pogányok voltak. És Isten mind a 2 társaságnak azt célt tűzte ki, hogy természetfeletti módon, hogy el ne tévesszék az utat, oda vezette őket a fiához. És ma is Istennek ez a célja. Karácsonykor jó erre gondolni, hogy Jézus azért született meg, és azért utána megnőtt, és azért lett megváltónk. Isten célja az, hogy minden népből, nemzetből minden embert oda vezessen az egyszülött fiához. Az utolsó szavai között Jézusnak ez volt, hogy nekem adatott minden hatalom mennyen és földön, menjetek azért, tegyetek tanítvánnyá minden népet. Ez a célja. Azért született Jézus, hogy minden nép találkozzon az örök élet lehetőségével, és ezért ránk bízta ezt a feladatot, hogy hirdessük az evangéliumot, hogy most karácsonykor ne csak magunkat törődjünk, hogy jaj, de velünk az Isten, mi már találkoztunk vele, hanem mondjuk el másoknak, hogy lehet Istennel találkozni. Azért jött Jézus, hogy kifizesse a bűneink árát, és hogy helyreállítsa a kapcsolatot. Teljesen mindegy, hogy valaki fekete vagy fehér, gazda vagy szegény, magyar vagy angol, vagy kínai, vagy férfi vagy nő, vagy kicsi vagy nagy. Isten mindenkit szeretne az ő fiához elvinni és Jézushoz találkozni. Mit adhatunk Jézusnak karácsonykor? Ez az ő születésnapja, tegnap ünnepeltük. Mit szeretne Jézus tőlünk? Nagyon egyszerű mondok, Jézus a te szívedet szeretné megkapni. Mint a fér, Bibliában van egy hasonlat Isten és a népek között, a mennyasszony és vőlegény, vagy a férj és a feleségnek a példázata, ami azt jelenti, hogy Isten annyira szereti, hogy még inkább az emberiséget, mint a férfi, a feleség, vagy a mennyasszony, a vőlegény a mennyasszonyát. A vőlegény nagyon szereti a mennyasszonyát, ha nem, akkor fölösleges beszélni róla. Az első szeretetnek a lángja. Emlékszem rá, amikor Judittal találkoztunk, és tudom, hogy mondtam, hogy nem akartunk előbb összeházasodni, mert nem bírtuk egymást nagyon, de aztán Isten kimunkálta bennünk, hogy nagyon bírtuk egymást, nagyon megszerettük egymást. És megkértem a kezét Sopronba, és mennyasszonyom lett. Hát el nem tudom mondani, hogy mennyire fantasztikusan minden nap arra vágytam, hogy csak Judittal legyek. Most már vele is vagyok, de egyébként akkor nem voltam vele, nem úgy volt. Minden nap arra gondoltam, hogy bárcsak Judittal tudnék lenni. Nagyon szerettem őt, és mikor megláttam őt, elkezdett dobogni a szívem. Jön Judit, jön a mennyasszonyom. Mi lett volna, hogy Judit azt mondja nekem, hogy Judit, akarsz a feleségem lenni? Megkérem a kezét, és azt mondja, hogy nem. Mondhatta volna? Igen. Azt hiszem, összetörik a szívem, elmegyek sírni, aztán majd valahogy megnyugszok, aztán nem tudom. Judit azt mondta, hogy igen. Jézus Krisztus, amikor megszületett most karácsony, gondoljunk arra, hogy ő neked is
Hív téged ahhoz, hogy veled legyen. Mert a bűneid meg vannak bocsátva, semmi másra nem kér, csak hogy gyere hozzá, és add át oda neki a szívedet. Mondhatsz igent, és mondhatsz nemet. De ha igen mondasz neki, akkor annyira fog szeretni, sőt jobban, mert én csak egy átlagos ember vagyok, egy véges ember, egy végtelen Isten, végtelenül jobban fog téged szeretni, mint a főlegény mennyasszonyát. Mert Isten vágyik rád. Amen. Amen. Imádkozzunk. Köszönöm neked, Jézus Krisztus, hogy megszülettél, és azért jöttél a földre, mert velünk szeretnél lenni, és arra vágysz, hogy mi is veled legyünk, és sok ajándékot adtunk egymásnak, te pedig ajándékot adtál nekünk, és most szeretném, Uram, ismét neked ajándékozni a szívünket. Nincs ebben semmi rossz dolog, Uram, csak nyerhetünk rajta. Ezért kérlek, Uram, hogy ha valaki még van itt közöttünk, akinek a szíve még nem teljesen a tiéd, szólítsd meg őt most, vagy őket hatalmasan. Te szereteted árasszon el mindenkit ebben a teremben, te jelenléteddel, Uram. Hívj el minket hatalmasan, és add meg, hogy mindjárt, akik itt vagyunk, ezt az ajándékot tudjuk neked ma adni, odaadni neked a szívünket, Uram. Köszönöm neked, hogy én ezt megtettem 1993-ban, és soha nem bántam meg, és azóta is megváltozott az életem, és minden nap ebbele ezzel a kapcsolattal tudok ébredni, és feküdni, és egész nap velem vagy, Uram. Soha nem hagysz el. Kérlek, áld meg továbbra is a karácsonyi ünnepeinket, add, hogy a veled való kapcsolatunk növekedjen a Jézus nevében. Amen.